Alex. Annának. Marci. Kriszti. Simon. Lilla vagyok. Mikinek hívnak? Csemmőke. Péter vagyok. Lili. Elő. Holdon lakunk. A Moméról jöttem. Egri vagyok. Budapest. Mome. Corvinus. Diósdról. Mome. Moméból. Japán. A Moméról. Budáról. Egerből. Hát én Pesten lakom. A BME építészkarra járok. Székelyudvarhelyről. Építészetet és urbanisztikát Kolozsváron. Székesfehérvárról. A Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem. Szentendrén. Corvinus-on. Erdélyből, Kolozsvárból. Én építészet szakos. Sepsiszentgyörgy, Erdélyből. Meglévő anyagokból csinálok darakat. Dokumentálok. Van egy gumibelsőt takarítottam le, hogy kipróbáljuk rá a festékeket, és egy traktorgumiból fogunk széket csinálni. Most széket tervezek. Nagy ülőputat készített, ami egy hatalmas kiló lesz. A pavilonnak a szerkezetét próbáljuk felépíteni, behelyezni a jelenlegi végleges helyzetébe. Gumibelsőt festettem. Egy kifutót terveztünk, ami igazából egy ilyen szörny lett a végére. Igen, a Györgyél volt a Kittedre akár. Workshopon én a kifutó részével foglalkozok, a kifutó meg a trónnak a kialakításával. A trónnak a környezetét és a kifutó. Késős. Igen. Kíváncsi. Kaotikus. Rögtönző. Gyerek. Szikla. Ez, hogy lelkes. Nem tudom. Egyszer voltam egy rohadt nagy koncerten, pont a színpad előtt, és volt nálam a fényképezőgépem, ami hát nem a legdrágább, ilyen 100 000 forint körüli. És éppen ugrálok a tömegben, amikor valaki így megfogja a vállamat, hátrafordulok, és ott van egy ilyen viking kinézetű csávó, néz rám elég durván, és azt kérdezi, hogy bocs, ez nem a tiéd, és így oda nyújtja nekem a tokban a gépemet. Múlt évben a Diant volt koncerten. Tök jó szigetes élmények közösség összehozó, amikor így gyűjtjük együtt a kukákat. Amikor így először voltam szigeten, és akkor kb. 13 éves voltam, és apukámmal, az a nővéremmel jöttünk, és akkor ittam életemben először kávét. Tavaly nagyon nagy vihar volt, és pont két sátor között kapott el az eső, úgyhogy berohantam az első sörsátor alá, amit találtam, és mindenki így tett a környezetemben, ezért egy kis sziget alakult ki az egész közepén, és nagyon jó csapat jött össze, mindenféle külföldi, magyar, és amíg az eső tartott, addig egy nagyon jót beszélgettem. Főleg a kedvenc előadaim. Egyszer volt az, hogy lecsúsztam azon a kötélpályán. Egyszer innen mentem dolgozni. Woodstock feeling van, így mindenki szabad. Anyagunk van, abból csináljuk valamit. Ez itt a Nyugalom szigete, a Sziget Fesztiválon. Kedves és kezdeményezés, aminek az az értelme, hogy így megmutassa, hogy aztól, hogy valamilyen egyszerűen használva volt egy anyag, attól nem feltétlenül kuka, nem feltétlenül szemét, hanem simán lehet még másra használni. Sok különböző ember így megpróbáljon összekovácsolódni legalább egy hétre. Az elhasznált, kidobandó dolgokból újrahasznosítva tök menő használható ürőalkalmatosságokat, meg szórakoztató játékokat lehet csinálni. Embereket hoz össze. Szerintem hasznos. Nekem tetszene az, hogy jövőre is lenne ilyen lehetőség. Hogy valami mást hozzunk létre, mint a többiek. Én egyik dolog, amit látok, az az, hogy hogyan lehet egy anyagot felhasználni olyan módon, hogy annak mondjuk az eredetitől eltérő funkciót kap, meg nyer. Hát én ezt jónak látom, hogy hulladékból készítünk olyasmit,
ami hasznos lehet. Egy helyszínen különböző művészetek egyesülnek, és ahogy tehát felerősítik egymást tulajdonképpen.